Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó nem más, mint egy termék tesztelős, kóstolós videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. A mai videóban megmutatom nektek azt a 7 terméket, amit a legtöbben szavaztatok meg az előző tesztelős majonézes videó alatt. Úgyhogy ott kértem tőletek, hogy írjatok olyan termékeket, amiket szívesen látnátok egy ilyen tesztelős videóba, és hát meg kell, hogy mondjam, a legelső, ami nyert, az a virsli, de megmondom őszintén, hogy én hónapok óta nem fogyasztok virslit, úgyhogy az S soron következő termékek közül válogattam, és természetesen a legtöbb lájkot kapottak közül kerültek ki az ebben a videóban tesztelésre váró termékek. Lesz itt kóla, lesz Ice Tea, mogyorókrém, naturjoghurt, túródesszert, chips és keksz, ezeket fogom ma kóstolni, és a videó érdekessége az, hogy az előző videóhoz képest most vakon fogok kóstolni, és ezt úgy fogom tudni kivitelezni, hogy minden kis tányérra és pohár aljára előre felragasztottam egy Lidl-ös vagy Aldis címkét. Ezeket szépen bele fogom rakni egyesével, a kis kóstolnivalókat, aztán csukott szemmel és szemfedővel is összekeverem őket, majd pedig vakon fogom kóstolni. Azért gondoltam ezt a megoldást, mert igazából egyedül vagyok itthon, és nincsen senki, aki segítsen ebben a videóban. Úgyhogy így a múltkor kaptam ezt a tök jó tanácsot, úgyhogy nagyon szépen köszönöm. Biztos érdekel titeket, hogy mennyibe kerültek az itt látható dolgok. Nos, itt láthatjátok a Lidl vásárlásokat, ami mindösszesen 3229 forintba került. Itt pedig láthatjátok az Aldit, ami 3809 forintba került. Az Aldiba durván 600 forinttal többet költöttem. Igazából ami változó volt, az a mennyiség, mint például ugye a kólánál, ahogy észreveszitek, a Lidlben 2 litert kaptam, az Aldiba pedig csak másfelet. Az Ice Tea szinte hasonló áron mozgott, és ugyanaz a mennyiség volt, mint ahogy a mogyorókrém, ott teljes egyetértés van az árakban és a súlyban is. Naturjoghurt is ugyanabban az árkategóriába esik, igazából 10 forint van köztük, de egy súlyú. Ami drágább volt, az a túródesszert, ugyanis az Aldiban lett volna a kokárdás nevezetű túródesszert, de én a saját márkásat választottam, egyébként nem tudom, hogy a kokárdás az-e, javítsatok ki, hogyha nem, viszont ez sokkal nagyobb, mint a Lidl-é, mert itt 5 darab 51 grammos túródesszert van benne, míg a Lidl-nél csak 5x30 grammos. A chipsnél is volt egy kis különbség, ugye én a vásárlást egyébként a Lidl-ben kezdtem, tehát a Lidl-ben megvettem előbb, és ahhoz próbáltam venni az Aldiba ugyanolyanokat, a Lidl-ben pedig egy kis chipset vettem, biztos lett volna nagyobb is, nem tudom. De az Aldiban egyféle hagymás tejfölös chips van, és az egy 200 grammos, aminek egyébként eredeti ára 900 forint, de most akciósan tudtam megvenni 800-ért. Míg a Lidlben a kisebb fajta chips az 519 forint, igaz 150 grammos, és a végére maradt a keksz, ami mind a 2 áruházban ugyanannyiba kerül, és ugyanannyi súlyú, úgyhogy igazából nagy különbségeket nem látok árakban, mert hogyha többet is veszünk, akkor nyilván többet fizetünk, na de inkább az érdekel engem, hogy melyiknek milyen íze van, és mennyire finom, úgyhogy szerintem kezdjük is el a kóstolást. Na, és akkor mielőtt kóstolunk, megmutatom nektek, hogy így sikerült magamnak ezt elképzelni, illetve megcsinálni, hogy minden egyes kis tálka alá felragasztottam egy Aldi, illetve egy Lidl feliratot, mint ahogy a poharak alá is, és amikor megkóstoltam, akkor meg fogom nézni, mi van az aljukon, és hogy tényleg egyértelmű legyen, mert abszolút nem akarok csalni, és magamnak is hazudnék, tehát semmi értelme nem lenne a videónak. Nyilván nyitott szemmel bele fogom rakni a dolgokat, hogy azért ne borítgassak itt félre, és aztán felveszem a szemfedőmet, jól összekeverem őket, és jöhet a tészta. Ez a Lidl. Az Oreo, a chips, az Ice Tea, a kólát a legvégén, hogy megőrizze a szénsavját. Túrórodin gondolkozom, hogy azt szerintem tapintásból már lehet tudni majd, hogy melyik milyen fajta. Az kisebb, mint az Aldis, úgyhogy a túrórudinál igazából teljesen felesleges a szemmaszk, illetve
ez az előkészület, úgyhogy az az egy lesz az, amit úgy fogok megkóstolni, hogy nyitott szemmel, mert igazából tök mindegy. Ha becsukom is, érződik a fogásán, hogy ez egy nagyobb túrórudi. És nem tudom, hogy láttátok-e, kibontom a Lidl-ös túrórudit, és 4 darab volt benne. Tehát hol? Rá van írva, hogy 5x30 g. Egyet kicsaltak belőle. Hát egy nincs benne. Úgyhogy, úristen, egyszer jártam már így, nem tudom melyikkel, hogy kevesebb volt benne, mint amennyinek benne kéne lenni. Úgyhogy, fú. Na jó, hát akkor... Okés. Na, itt is vagyok. Itt vannak a kóstolók, ugye lesz kóla, Ice Tea chips, Oreo utánzat, naturjoghurtok, túrórudi és Nutella utánzat. Felvettem a szemfedőt, viszont akkor ide rakom a 2 kólát, mert így egyszerűbb lesz nekem, és összekeverem. És akkor jöhet a taste test a kólával. Csak azt nézem, hogy láttok-e. Okés. Na, akkor először szagizni fogom őket. Bár egyébként le is vehetném a maszkot, mert ugye nem tudom, hogy melyik. Úgyhogy szerintem csak a keverésnél fogom használni. Az első kólánk egyébként színre tökre ugyanolyanok, hogy látom. Azt jól leveltem ezt a forrat. Ja, és azért a kólával kezdtem, mert a szénsav miatt nem akartam, hogy kimenjen. Ez teljesen rendben van, ez a kóla. Na, nézzük ezt. Ez sokkal édesebb, ez a kóla, legalábbis úgy érzem. Na, vissza. Talán ebbe kevesebb a szénsav. Amúgy olyan hasonlóra mondanám, tehát nem mondanám egyikre se, hogy ihatatlan meg rossz, sőt, nagyon kellemesek, de talán így első benyomásra ez ízlet jobban. Na, nézzük is meg. Aldinak a kólája, ami egyébként 379 forintba kerül, és 1,5 literes, valahogy ez így jobban ízlet nekem, mint a Lidl-ös. Na, a következő, amit kóstolni fogunk, legyen szerintem a naturjoghurt, úgyhogy ti is lássátok, itt van, és akkor össze fogom keverni. Kezdjük mondjuk ezzel. Nagyon jó illata van. Én nagyon nagy naturjoghurt rajongó vagyok, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy ezt megszavaztátok, és ez esetben azért nem fogom kinyitni a szememet, mert amikor kibontottam, akkor láttam, hogy az egyiknek teljesen más az állaga, mint a másiknak. Abszolút nem egyeznek, úgyhogy én arról már tudnám, hogy melyiké. Úgyhogy ez esetben így fogok kóstolni. Ennek kevésbé érződik az illata, na nézzük meg. Ez az Aldi, és ezt onnan tudom, hogy a kanállal érzem, hogy sokkal folyósabb, mint a Lidl-ös. Illetve mindig általában ezt szoktam vásárolni, úgyhogy megismerem az ízét. Természetesen megkóstoljuk a Lidl-öst is, mert szerintem ez a Lidl-ös. Ó, ez is nagyon jó egyébként. Talán az Aldié a sokkal hígabb. A Lidl-é pedig picit már a kefirre hajazó állaga van. Nagyon-nagyon különbözik a kettő állagban, de ízben annyira nem. Úgyhogy én ez esetben, mert nekem ez a kedvenc naturjoghurtom, az Aldira szavazok, és ha minden igazam volt, akkor ez tényleg az Aldié volt. És nem, ez a Lidl-é. De hogy? Kedves nézők, hát tévedtem, ugyanis ez alatt Lidl van, és a Lidl-ös jobban ízlett, ami ez lenne, a pilosnak a naturjoghurtja. Rosszul emlékeztem, mert amikor kiöntöttem, én úgy emlékeztem, hogy az Aldi volt folyós, pedig a Lidl volt.
És ez esetben egy picit befolyásolta a véleményemet, lehet ez a folyóság. Minden esetre nekem ízben a Lidl-ös nyert, és az Aldisnál pedig nem is ezt a ízét szoktam venni, szóval én a nagy vödrös joghurtot szoktam venni, mert árban az jobban megéri, úgyhogy a Lidl-nek a Natur joghurtja nyert, ami egyébként 3% zsírtartalommal rendelkezik, és 175 g mindösszesen 75 forintba kerül, úgyhogy szerintem ez nagyon jó ár, úgyhogy gratulálok a Lidl-nek. Legyen a következő a chips kóstolás, és már csukom is be a szememet. Hagymás tejfölös chipseket szavaztatok meg, és egyébként nekem a chipsek közül a sajtos a kedvencem, de az én gyerekeim mindig hagymás tejfölös chipset kérnek, és a párom is azt szereti, úgyhogy kóstoljuk is meg. Előbb megszagizom őket, hogy milyen az illatuk. Ezen olyan sok mindent nem érzek. Ennek hát kicsit olyan erőteljesebb az illata. Na, akkor kezdjük azzal, aminek nem volt olyan erőteljes az illata, illetve nézzük meg, hogy is néz ki. Semmilyen probléma nincs ezzel a chipsszel, kérem szépen. Hú, de sós. Ez nagyon sós. Még egyszer a másikat. Nos, én szeretem a sós dolgokat, mert nagyon sós szájú vagyok. De én azt kell, hogy mondjam, hogy én jobb szeretem, hogyha nincsen túl sózva egy chips. Márpedig ennél úgy éreztem, hogy ez egy picit sós, és nekem ez jött be inkább, úgyhogy fogalmam sincs, hogy ez melyik lehet, de én azt gondolom, hogy talán ez a Lidl-ös. Mert az Aldis chipset úgy, ahogy ismerem, de mindjárt meg is nézzük. Így van. A Lidl chipse az, ami nyert nálam. Hát szerintem nem olyan sós, mint az Aldié, de egyébként ízben mind a kettő nagyon-nagyon finom. És ha észreveszitek, akkor a Lidl-ös chips egy picit sárgásabb színű, az Aldis pedig hóka. Vastagságra azt mondom, hogy megegyezik, szinte ugyanakkor a méretűek, úgyhogy ez esetben a Lidl chips nyert nálam. És most kíváncsiságból megnézem, hogy a 100 g-ban hány gram só van a Lidl-ösben. 1 g, és az Aldisban 1,3. Ez egyértelműen érződött a kóstolásnál, hogy ez egy sokkal sósabb chips. És a Lidl-ös chips 520 forintba kerül, és 150 g-os, úgyhogy nekem ez így lett jobban. Jöjjenek az Oreo-s kekszek, ami egyébként ugyanúgy néz ki, de a mintája teljesen különbözik, emiatt ugye szemfelőt fogok használni, és mindjárt akkor kóstolok is. Kezdjük ezzel. De jó illata van. Nézzük a másikat. Ennek is hasonló az illata, ugye arról a termékről van szó, ami mindkét áruházban egyforma méretben kapható, és ezzel is tört most itt közben, amíg így emelgettem, úgy látom, vagyis hát nem látom, de érzem, hogy itt hiányzik belőle egy darab. Na nézzük. Annyira nem ízlik a krém, ami benne van, olyan nagyon édes nekem. Nézzük a másikat. Ebben viszont, mintha kevesebb lenne a krém. A másik túl krémes volt. Ebből viszont, mintha kispórolták volna, vagy nem is tudom. A sokkal krémesebb. Ez meg inkább kekszesebb. Hol vagy? Itt vagy. Nem. Ez valahogy nekem annyira nem jön be. Úgyhogy maradok a második verziónál, amiben kevesebb a krém, úgy érzem. De viszont ízre nekem jobban ízlik, úgyhogy fogalmam sincs, hogy mi lehet. De akkor meg is nézzük. A Lidl-nek a keksze. És akkor most egy picit szét is szedem és megmutatom nektek. Akkor ezek szerint az Aldis keksz volt az, ami már széthullott, ez a Lidl keksz. És az Aldisban látszik is, hogy sokkal több a krém, vagyis én szemlátomásra így látom. És akkor itt van a kis nyertesünk, ami Neo néven fut,
És ebben 4,9% zsírszegény kakaópor található. Most kíváncsiságból megnézem az Aldist, ugyanannyi, úgyhogy igazából nagy különbség nincsen benne. Sőt, még a kakós keksz 29% vanília ízű krémmel töltve mindkettőnél megegyezik, tehát elvileg mind a kettőnél ugyanannyi a vaníliakrém is, mégis nekem a Lidl-ös ízlet, aminek az ára ugyanannyi, mint az Aldisé, úgyhogy igazából egyre megy, árban is, meg ízben is, de nekem mégis az ízlet a legjobban, ez pedig 459 forintba kerül, és 154 grammos. És akkor jöjjenek a túró desszertek, amiknél igazából a méretük teljesen különbözik. Az Aldiban sokkal nagyobb túró desszertet tudtam venni, illetve a videó elején említettem nektek, hogy a kokárdás márkából lett volna kisebb, de mivel láttam, hogy ezt az Aldi gyártja, így egyértelműen, hogy ezt vettem ki. Na igen, közben itt kutakodtam, a pirost is a Lidl gyártja, úgyhogy mind a kettő saját márkás, ez ugye egy mérfinás. Na nézzük is meg ezt, hogy ez egy ilyen óriásabb rudinak számít. Ugye ezt így fogom kóstolni, mert teljesen eltér a méretük is. Olyan Mikulás csoki illata van, és a Lidl-ösé pedig. Ezen már messziről érződik a tölteléknek a citromos túró illat. Nagyon-nagyon bíztató, de azért kezdjük az Aldissal, a mérfinással. Nagyon vastag a csokoládé, krémes a túró, de semmi olyan plusz ízt nem érzek, amit akarnék, úgyhogy teljesen rendben van. Nézzük meg a Lidl-öst. A csokoládéja sokkal finomabb, a tölteléke is sokkal finomabb. Hát szóval ez nem is kérdés, de számomra a Lidl-ös túrórudi sokkal finomabb, mint az Aldis. Mi van ebben a túró desszertben? 47%-os félzsíros tehéntúró és 31%-os kakós bevonó. Az Aldiéban savanyú tej alvadék van 43%-kal, és kakós étbevonó massza minimum 35%. Ebben túró van, tehéntúró, ebben pedig tej alvadék, és ez érződött is a kóstolásnál. Az Aldisban zsírszegény kakaópor van 11%, itt pedig 12 a Lidl-nél. Szóval nem is kérdés, ebben túró van, ebben pedig tejalvadék, de egyébként ízben is sokkal finomabb volt a csoki is, meg a töltelék is, és árban is nagyon jó, ugyanis csak 400 forintba kerül ez az 5x30 g, ami az én esetemben csak 4x30 g volt, mert egyel kevesebb volt a csomagban, ez van. Ennyi kóstolás után iszunk egy kis ice teát, amiből mind a két helyen citromosat vásároltam. Aldinál az ice tea 1,5 literes volt és 389 forintba került, még a Lidl-nél ott is 1,5 literes volt, csak 10 forinttal olcsóbb, 379 forint. Veszem fel a szemtakarómat, és összekeverem egy kicsit a poharakat, így nektek mutatom, látjátok a színét, én majd a végén összegzem. Ennek jó kis citromos illata van, de jó. Ennek semmi. Megpróbáltam egyforma pohárba is rakni, úgyhogy ennek semmi citromillata van. Ennek nagyon-nagyon intenzív, sokkal intenzívebb, mint ennek, úgyhogy ezzel fogok kezdeni. Hát ez nem éppen egy édes tea. Ahhoz tudnám hasonlítani, amikor otthon főzünk egy fiatales teját, hagyjuk kihűlni, és éppen egy pici cukrot rakunk bele, szóval nem hozza nekem ezt az ice tea ízt, de viszont citromos az íze. És akkor nézzük a másikat. Illatán nem érződik a citrom, de ízre sokkal citromosabb, mint ez. Na most ezt mondjátok meg, hogy ez miért van. Ez frissebbnek, üdébbnek érződik. Ez nem jó, ez nem jó. Ez sokkal finomabb, úgyhogy nézzük is meg, hogy melyik nyerte a tea tesztet. Lidl, úgy látszik, hogy ma a Lidl mindent visz, de tényleg. Fekete tea kivonattal van, pasztőrözött,
cukor 1%, citromlé sűrítményből 0,12%. Kíváncsiságból megnézzük az Aldiét is. Citromlé 1%. Igazából az Aldi citromosabb lenne, és illatra is citromosabb volt, de ízre nekem valahogy a Lidl-ös jött be, nekem ez sokkal citromosabb volt, úgyhogy árban pedig tökre egyformák, mondom 10 forint különbség van köztük. És egyébként még a teához visszatérve, színre szerintem talán ez egy picit sötétebb a Lidl-ös, de hogy nagyjából megegyező. És akkor az utolsó teszt alanyaink, a Nutella utánzatok, 1000 forint mind a kettő, és mind a kettő 400 g-os kiszerelésben van, úgyhogy kóstoljuk is meg, veszem fel a szemfedőmet. Na, hol vagytok, drágáim? És akkor megpróbálom egy picit összekeverni. Az üvegük egyébként totál ugyanaz, úgyhogy emiatt nem volt most kitálalva. Ezt jól belemerítettem ezt a kanalat. Remélem van is rajta valami. Meg kellett volna szagolni előtte. Érződik a mogyoró, igen. És nagyon-nagyon érződik a krémben is. Teljesen jó. És akkor mindjárt bekapcsol itt a főzőlap. És még mindig érződik a mogyorónak az utóízaszáma. Talán ez picit folyósabb és édesebb. Egyértelmű az első. Tehát nem ez. Nem te nyertél. Aldi. Nem az Aldi nyert, hanem hát a Lidl. Csokó Nussa 13% mogyoróval és 7% zsírszegény kakaóporral, míg az Aldié, ő is 13% mogyoróval és 7,5% zsírszegény kakaóval, úgyhogy ez talán picit kakósabb az Aldié, és állagra mutatom nektek, hogy ez az Aldis. Főzőlap megunta, hogy nincs mit főzni. Ez pedig a Lidl-ös. Talán a Lidl-ösé, hát nem is tudom. Én egyformának látom, de írjátok meg kommentbe. Úgyhogy a Lidl nyerte ezt a Nutella utánzatot is. Most szerintem nem kérdés, hogy ki nyerte meg a mai versenyt, az pedig nem más, mint a Lidl. 6 termék volt az, ami első helyet élvezett, és csak második lett az Aldi. Ellenben egyen ugye a kólával, ahol az Aldis kóla jobban ízlett nekem. Ez igazából, ez csak az én véleményemen alapult ez a videó. Biztos van, akinek a másik jobban ízlik, ez csak ilyen szórakoztatás céljából készült, illetve magamnak is jó volt megtudni, hogy melyik a finomabb azokból a termékekből, amiket szinte hetente megvásárolunk. Úgyhogy ennyi lettem volna mára. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra. Ha szeretnétek még terméktesztelős videót, akkor írjátok meg kommentbe, hogy milyen terméket szeretnétek, hogy teszteljek. Szerintem el is búcsúztam mára. Legyen szép napotok! Sziasztok!